És már itt is van mellettem Réka és Péter. Sziasztok, köszöntelek titeket a műsorban. És hát a Reparával fogunk foglalkozni. Gyakorlatilag nem tudok elmenni a kérdés mellett. Mi az a Repara? Sziasztok! A Repara ez egy közösségi oldal, ahol megbízható szolgáltatókat keresnek a vásárlók. Az a cél, hogy közel hozzuk a vásárlókat és a szolgáltatókat egymáshoz, és alapvetően segítsünk úgy döntéseket hozni a fogyasztóknak, hogy sok információ alapján, sok vélemény alapján, ismerőseiknek az ajánlása alapján tudják eldönteni, hogy ki az, akihez, az a szolgáltató, akihez fordulnak. Itt szó van fogorvosról, szó van kertészről, és szó van angol tanárról is. Mikor és hogyan született meg ez az ötlet? Hát az ötlet nagyon régen született meg, 2011 végén álltam a teraszon, csöpögött az eresz, és próbáltam egy jó bádogost találni. Nem volt 3D, mert kerestem a Google-on bádogost, találtam rá nagyon sok találatot, de egyik se tudott eljönni, vagy aki eljött, megígérte, hogy visszajön, de végül is nem lett belőle munkavégzés. Mi barátomtól kértem segítséget, a Marci, a barátom, ő ajánlott egy bádogost, aki eljött, és aztán el is végezte a munkát. És akkor innen jött az ötlet, hogy igazából a legjobb választás az a barátoktól kérdezni, kérdezni az ismerőseitől. Lehet, hogy nem kapsz tőle 3 millió találatot, és nem 0,3 másodperc alatt mindezt. Lehet, hogy csak 5 találatot kapsz tőlük, de azok olyanok lesznek, akik az ismerőseiknek szívesen segítenek, szívesen válaszolnak, és megpróbálnak a legjobbat tenni érted. Úgyhogy erről szól a Repara. Jelentkezz, regisztrálj, hívd meg az ismerőseidet, és egymástól tudsz kérdezni, szolgáltatókat keresni egymástól, és megnézheted másoknak a véleményét is ezekről a szolgáltatókról. Felmerül bennem a kérdés, hogy a bizalom vagy a bizonytalanság az hogyan irányítja a döntéseinket? Csináltunk erre egy felmérést a fogyasztóink körében, és azt láttuk, hogy ami nagyon fontos, hogy a szolgáltatókat a vásárlók már az interneten keresnek elsősorban. És mégis azt láttuk, hogy a fogyasztóinak közel 80%-a nem tud különbséget tenni a között, hogyha az interneten talál egy szolgáltatót, vagy egy egyszerű telefonkönyvből választ ki valakit. Nem tudja, nincs különbség, érdemi különbség a között, hogy az egyik jobb munkát fog bizonyosan végezni, mint a másik. Ez elég nagy bizonytalanságban vannak. És ehhez képest volt a másik véglet, hogy egyébként a fogyasztóinak a 91%-a elsősorban az ismerősének az ajánlásában bízik meg, az alapján hoz legszívesebben döntést, az ő ismerőse mit tanácsolt neki. És a Reparának ez az alaphelyzete, hogy az interneten keresel, mert gyors, sok választ kapsz. A barátaiktól kérdezel, mert hogy jó minőségű válaszokat kapsz. És a Repara az erről szól, hogy gyere fel, építs közösséget, hívd meg az ismerőseidet, és egymástól kérdezetek, mert így tudsz kapni sok választ és jó minőségű választ. És ennek alapján hozzá döntést. És tulajdonképpen itt a Reparának az alapüzenet az, hogy a bizalom az a legjobb befektetés. A bizalom a legjobb befektetés. Réka, a Repara szerinted hogyan tud segíteni? Abban tud segíteni, hogyha valakinek szüksége van egy bármilyen szolgáltatóra, keres egy jó lakberendezőt, akkor nagyon nehéz dolga van, hogyha csak a sima kereső oldalakat használja, vagy a keresőket. Míg ha a Reparán keres, akkor itt olyan véleményeket fog tudni találni, ami alapján el tudja dönteni, hogy az ő igényeinek megfelel-e az adott szolgáltató, akit ott megtalált a Reparán. Ez nagyon hasznos, leegyszerűsíti a döntést, és különösen a ilyen nagyobb, jelentősebb döntéseknél nagyon sok segítséget tud nyújtani. Beszéljünk kicsit a tényekről és a számokról. Mennyien regisztráltak eddig? Élesen, tehát beta verzióban működünk 2014. március 1 óta, akkor egy kicsi zárt közösséggel indultunk. Élesen 3 napja működünk, tehát hétfő óta indult el az éles üzem. Ma kb. 700 regisztrált felhasználója van az oldalnak, és körülbelül itt a tesztidőszak alatt egy nagyságrendek 200-300 olyan szolgáltató partner alakult ki, akik már egyébként aktívak az oldalon is kommunikálnak. Egyébként, ami egy kereshető adatbázis, az egy 57-58 ezer szolgáltató, de itt ugye az a cél, hogy ebből a 200-300 partnerből minél inkább közelítsünk effelé mondjuk a 8-10 ezer szolgáltató irányába, akik aktívak, kommunikálnak akciókkal, kedvezményekkel lepik meg a vásárlóikat, és akik minőségi szolgáltatást tudnak nyújtani a fogyasztóknak. A felhasználói oldalon ugye most az elsőleges cél, hogy kialakítsunk olyan pici közösségeket, ez most egy pár ezeres felhasználótábort jelent, szeretnénk azért a következő hónap végére egy 1000-es tábor fölé növekedni, ami lehet egyébként, hogy ez már egy pár napon belül egyébként megtörténik a mostani növekedési ütem mellett.
azt látjuk, hogy az a cél, hogy az ő intenzitásukat fokozzuk, az belső kommunikációjukat erősítsük, egymástól kérdezzenek, egymásnak válaszoljanak, egymásnak segítsenek, és akkor ez lesz az alap, amire építkezve lehet majd a vásárlói közönségünket bővíteni. De gyakorlatilag most a blogokra gondolsz? Nem, ez egy olyan törzsközönség, felhasználók, akik feljönnek az oldalra, kérdeznek és válaszolnak egymástól, és ehhez képest természetesen vannak blogjaink, amik viszont már egy kicsit más célt szolgálnak, ott igazából tartalmat adunk a fogyasztóknak, illetve vannak olyan partnerink, akik tartalmat adnak a fogyasztóknak. Annyit ezekről a blogokról még, hogy nagyon fontosnak tartottuk, hogy olyan tartalmakat tudjunk adni, amik szolgálják azokat az igényeket, akik nálunk keresnek. És próbáltunk színesebb tartalmakat ide betenni, amik tökéletesen illeszkednek a szolgáltató cégekhez, akik fönt vannak már a Reparán. Olyan témákat érintünk, hogy kultúra, otthonrovat, könyvajánlónk van. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a fenntarthatósággal tudunk foglalkozni, és természetesen ezeknek a blogoknak a köre bővülni fog még. A újabb és újabb felmerülő igények és keresések alapján fogjuk bővíteni ezeket. Izgalmasan hangzik. Réka, Péter, köszönöm szépen. Köszönjük szépen.